Sziasztok! Ebben a videóban James Wade új Premiere Phase 2-es nyilát fogom nektek bemutatni. A nyilakat a Game Center biztosította a videóhoz. A dobozon alul látható, hogy 20 g-os nyilat rejt. Középen láthatóak a nyilak, felül pedig a Unicorn logó. Ha megfordítjuk a dobozt, felhívják a figyelmünket, hogy tudjuk a nyilakat finom hangolni másfajta szárral és tollal. A QR kód is a Unicorn weblapjára mutat. DNA változatban is elérhető a nyíl, ami azt jelenti, hogy színes, csúszásmentes bevonatot kap a test. Miután kibontjuk a dobozt, láthatjuk, hogy a nyilak egy szép tokban vannak. A tollak külön vannak a nyíltartó felső zsebében. A test és a fémszár össze van csavarva, a hegyek pedig egy műanyag hegyvédőben vannak. A grip viszonylag egyszerű kialakítású. Vékonyabb és vastagabb radiális bemarások vannak rajta. Vékonyított bemarások belseje feketére van festve, a test hátulján pedig van egy nagyon sűrű, de nem túl mély radiális kialakítás. A szár hosszú fémszár, amire gyárilag raktak gumigyűrűt, hogy ne tudjon a testről könnyen lecsavarodni. 28,5 mm-es ezüsthegyet kapott a nyíl, a test egyenes kialakítású. Ennek a 20 g-os testnek nagyon vékony, mindössze 6 mm-es az átmérője. A test hossza 52,83 mm, 33,7 mm a grip, a test végén a sűrű mintázat pedig 12,2 mm. A gyári fémszár és a kisebb méretű standard toll 84 mm-rel növeli meg a nyíl hosszát. A test súlypontja a toll és szár nélkül 23 mm-re van a test elejétől, a gyári szárral és tollal pedig 31 mm-re. A gyári fémszárral enyhén hátul súlyos a nyíl, egy rövidebb műanyag szárral azonban a súlypont középre esik. Ha tetszett a videó, akkor ne felejtsetek el feliratkozni a csatornára, hogy a soron következő videókról ne maradjatok le, mert hamarosan egy újabban jelentkezem. Sziasztok!